2012. februárjában a Formula Student Hungary szervezőjének, az X-Meritornak köszönhetően összetalálkozhatott az építészet és az autóipar világa. A 33 regisztrált jelentkező közül 17 magyar építészhallgatókból álló csapat vállalta a megmérettetést. A pályázat előnye a nagy gyakorlatiassága, hiszen a végső nyertes pavilonja még a 2012-es évben megvalósul. A 6 tagú szakértői zsűri Finta József elnökletével 2 pályaművet választott ki. 2 hét múlva kiderül, hogy ezek közül melyik lehet a Formula Student Hungary szimbóluma. A Formula Student egy nemzetközi versenysorozat, ahol egyetemi hallgatók az általuk megépített nyitott fülkés formula autóval mérik össze erejüket a világ többi csapatával szemben. A Formula Student alapvetően egy konstruktőri verseny. A hangsúly főként az alkalmazott technikákon, technológiákon és a csapatmunkán van. A verseny magyarországi futama 2010 óta kerül megrendezésre. A meghirdetett VIP pavilon tervpályázat győztes munkája már a 2012-es Formula Student Hungary ikonjaként debütálhat. Még ilyen pályázat nem is volt, és hogyha valaki ezt megnyeri, és megépül a háza, egyszer nem lesz elhelyezkedési gondja. Aki nyer, az mindent visz, tehát hogy megvalósul az ötlete, és ráadásul nem évekkel később látja megvalósulva az ötletét, hanem pár hónap múlva. Hát ez az egész életére meghatározó jelentőséggel bírhat. Ráadásul ez egy olyan pályázat, amiben a megvalósulásnak a folyamata is nagyon izgalmas, hiszen együtt dolgozik a megvalósításban elengedhetetlen partnerekkel, kivitelezővel, konstruktőrrel, mérnökökkel. A zsűri sokszínűségéből fakadóan a pályázattal kapcsolatos elvárások is igen széles spektrumban mozogtak. Mint kicsi ház, különösen fontos, hogy alaprajzi funkcionális szempontból működőképes legyen. Mint kivitelező nálunk az első számú szempont a bírálásnál a épület szerkezet gyártásán vettük figyelembe, mennyire könnyen lesz szerelhető, illetve mennyire könnyen gyártható az épület. És emellett meg ikonértéke kell legyen, tehát valójában a reklámja jele ennek az egész versenyágazatnak, amit a Formula Student Hungary jelent. Viszont a forma nagyon fontos. Tehát azt gondolom, hogy alapvetően itt azért nem egy ipari épületnek kell lennie, hanem valami annak, ami kifejezi azt a technológiai fejlődést, meg azt a fejlesztési kényszert, ami benne van az autóversenyzésben, és egy versenyautó fejlesztésében. És még van egy olyan nehézségi tényező, hogy ezt néha szétszeredik, néha összerakják. Honnan is származik a pályázat kiírásának az ötlete? Miért van szükség erre az épületre? Hál' Istennek annyira közkedvelt rendezvény vagyunk, hogy növekszünk addig a határig, ameddig lehet, és egész egyszerűen széltébe és hosszába is elfogyott a hely, úgyhogy hova lehet terjeszkedni fölfele. Mondtam én egy késő esti megbeszélésen, aztán mindenki mondta, hogy hát ezt nem lehet. Az ötletpályázat teljes mértékben egyezik a Formula Student Hungary szellemiségével, hiszen célja az egyetemi hallgatók és a munkavilága közötti kapcsolat innovatív módon való erősítése. Hallgatóknak a versenyautói, a hallgatók által összetett autók, hallgatók vezetik az autókat, és milyen fantasztikus ötlet az, hogy akkor már ennek a versenyágnak a főépületét is hallgató tervezze meg. A pályázat ötlete a Formula Student világában is egyedülállónak számít. Többi európai nagy verseny egy versenypályán rendezi, ahol önmagának a versenypályának van egy ilyen ikonszerű épülete. Mi megcsinálunk akkor most ezek szerint magunknak egyet. Ez a lépcsőkapcsolat szörnyű. Ha ez a főbejárat, akkor nagyon rossz, mert akkor így sétálok, meg ott sétálok. A szakmai zsűri alapos értékelése után március 3-án került sor a pályázatok eredményhirdetésére. A bírálók 2 pályaművet emeltek ki és juttattak tovább egy végső megmérettetésre. 2 pályázatot emeltünk ki a 17-ből, nem tudtunk egyet kiemelni. Nem tudtuk volna azt elfogadni, hogy az egyik pályamű vagy a másik pályamű, amiben nagyon eltérő, de jellegzetes hibák voltak, egyedül vigye el és a megvalósítás jogát elnyerje ezzel. A 2 továbbjutó csapat tagjai, Bári Anikó és Varga Csaba a Szent István Egyetemről, továbbá Ferenci Huba a BMR-ről, aki egyedül indult a pályázaton. Alapvetően nekünk először egy hídszerű szerkezet ugrott be, és az előképek között igazából Calatravának a hídjai voltak, és ebből kezdtünk el valahogy asszociálni. Az ikon az egyből megvolt, egy ív, csak utána, hogy ezt hogy lehet tartószerkezetbe igazából megoldani. Már ebből problémák adódtak, és utána a
belső tér, hát igazából az, ami nem lett tökéletes a végén is. Azt kell még nagyon átdolgoznunk. Ugye oldalról nézve a versenypálya és a közönségforgalom jól asszociálhat egy elsuhanó versenyautóra. Két nagyon fontos szempontot tartottam magam előtt. Az egyik legfontosabb az volt, hogy a lehető legjobban használható legyen. Ezt leginkább a lelátóra és a VIP szektorra koncentráltam. Hogy nagyon jó a láthatósága, hallatlanul jó a közönséggel és az autókkal való formai összhangja, nagyon elegáns, de nagyon sok megoldatlansága van. Talán nem elég elegáns a bejárat, talán nem elég elegáns az árnyékolás, és így tovább. Azokat választottuk ki, ami talán funkciójában egy kicsit sérült volt, nem teljesített azt, amit mi szerettünk volna, viszont olyan jellegzetes formákkal építkezett, ami maradandó vizuális élményt jelenthet majd a vendégeink számára, hiszen nekem ezt kell előtérbe helyeznem. Mind a kettőben van valami, ami engem a versenyautókra vagy a versenyzésre emlékeztet, vagy ez az áramvonal forma. A másikon pedig szintén érzem, hogy ott van egy versenyautó légbeömlője, elég sok minden megjelenik. További 14 napot kapott a két győztes csapat arra, hogy a zsűri által kiemelt hibákat megpróbálja orvosolni, és hogy március 17-ig beküldje az átdolgozott terveket. Bejön a raster közepén, és hogy mi vár a pályázókra a következő 2 hétben? Sokat kell dolgozni. Egyrészt nagyon alaposan át kell gondoljam még egyszer az építészeti koncepcióját, a funkcionális használhatóságát. Igazából amiket mondtak, hogy hibák, arra összpontosítani. Másrészt kőkemény konzultálások sorozatra vár rám. És ami még nehezebb szerintem, hogy ami jó, azt viszont meghagyni. Ha én kapnék egy ilyen feladatot, én is rémült lennék, vagy 51 néhány év tervezési gyakorlattal a hátamba, hogy Jézus Mária, hogy oldja ezt meg. Sok-sok ilyen dolognak kéne történnie ahhoz, hogy egy igazán pezsgő építészeti élet alakuljon ki, és egy újfajta szellemiség honosodjon meg az országban. Ennek a pályázatnak ilyenfajta üzenete kéne legyen az egész magyar mai gyakorlatra. Igen, tessék kérni ötletpályázatokat. Egy nagyon nagy lehetőség. Legfontosabb aspektusa, hogy egy március elejé eredményhirdetés után egy augusztusi megvalósulás. Eljöttök a versenyre? Ezek után mindenképpen. Mindenképpen.